Üdvözlöm, Törőcsik Norbert vagyok, és egy rövid összefoglalót szeretnék önnek mondani róla, hogy az adószámos magánszemélyi előadáson miről lesz szó. Az előadás témájai az önálló tevékenységet folytató magánszemély, tehát milyen lehet? Kétfajta lehet. A tevékenység indításához milyen nyomtatványok kellenek, hol kell ezeket beadni, mit kell velük csinálni, esetlegesen miket kell velük bejelölni. Általános forgalmi adónak milyen fajtájai lehetnek? Milyen fajtájai vannak? Önnek mi a legelényesebb? A tevékenység bevétele, hogy kell dokumentálni, kifizetőknél mik várhatóak. Elszámolható költségek fajtájai, ezeket hol találja meg. A biztosítási jogviszonyt önnek keletkeztet ez, tehát gyakorlatilag ellátják-e a körzeti orvosnál ezen tevékenysége után. Az egészségügyi hozzájárulást kell fizetnie. Mi egyáltalán ez az egészségügyi hozzájárulás? Helyi adófizetési kötelezettsége keletkezik-e ezzel a tevékenységével kapcsolatban? Nyilvántartási kötelezettsége milyen van az ezzel a tevékenységével? Az adó bevallása mikor történik, milyen határidőkkel? És a előadás után felteheti kérdéseit. Köszönöm figyelmét!